Üdvözöllek, kedves hallgató, itt az Okos Otthon Guru műhelyében. A mai alkalommal hoztársam Láng Tamás és Halmos Gyula a Jabunes Solution képviseletében. Hellóztok! Sziasztok! Illetve itt van velünk Zsonda Gábor, aki a tanfolyamunkat elvégezve most már nem csak munkahelyén kamatoztatja a project managementét, hanem otthon is, az otthonában is okos otthona van, és ezt is menedzseli és project menedzseli. Sziasztok, köszönöm szépen a meghívást! A mai alkalommal arról szeretnénk beszélni veletek, hogy kvázi végzett telepítő hallgatóként, illetve olyan cégként, aki nem csak okos otthont fejleszt, hanem valamilyen szinten telepít is, lakossági szinten hogyan látjátok a piacot, merre megy ez a piac, hogy gondoljátok, mi lesz ebből majd? Tamás. Köszönöm, hogy ismét kezdhetek én. Mindig te kezdesz. Ez remek. A te hangod mélyebb. Én azt gondolom, hogy szét kell választanunk, hogy a piacon a lakossági szempontjából is több különböző kategóriát érdemes megfogalmazni. Első körben megfogalmazom, hogy mi mit tapasztalunk, és akkor utána egy általánosabb következtetésre próbálok jutni. Tehát amit mi látunk, ugye most ez már a 4. évünk a lakossági vonalon. Megmondom őszintén, hogy igyekszünk minél inkább a prémium irányába, a prémium kategóriába elmozdulni. Ennek nyilván egy elsőlegesen financiális oka van. Másfelől viszont azt látjuk, hogy a prémium kategóriában, a prémium ügyfeleknél legalább annyi, ha nem több különböző igény van, amit mi szeretünk megvalósítani. Mert ugye alapvetően a Jabonénak az a mottója, az üzlet politikája, az üzlet logikája, hogy az ügyfélért vagyunk, a megrendelőért vagyunk, az ő igényeit szeretnénk kielégíteni. És a prémium ügyfeleknél erre lehetőség is van, mind pénzügyi, mind fantázia szempontjából. Itt egy pillanatra közbeavatkoznék, hogy ez a prémium ügyfelek, ez egy kicsit ilyen magaslóról tűnhet, de itt igazából arról van szó, hogy az a tapasztalatunk az elmúlt 4 év alatt, hogy azok az ügyfelek, akiknél mondjuk valami alapvetőbb okosításra van szükség, nehogy Isten egy panellakás, egy kisebb lakás okosítása, itt általában azt szoktuk mondani, hogy szívesen ajánljuk az olyan megoldásokat, amik például Home-ra épülnek, vagy Google Home rendszerre épülnek, hiszen a rendszer komplexitása nem követeli meg azt a fajta hozzáértést, és azt a fajta jövőbeli utánkövetést és szolgáltatást, amit mi adunk. Tehát a végfelhasználónak nem biztos, hogy megéri az extra felár, ami ugye a nálunk lévő szaktudásnak az átadása, és a nálunk lévő szolgáltatási csomagok eladása, viszont azon ügyfelek, akik mondjuk egy nagyobb családi ház, vagy akár egy több lakásos apartmanház, ahol komplex problémák lépnek fel, amikre mondjuk egy Home-nál, vagy akár egy Google Home-nál már jelentős szaktudásra is szükség van ahhoz, hogy meg tudják valósítani. Ott már kijön az az előny, amit a Jabune Home és a Jabune Solution Kft. Tud adni az embereknek. Nyilvánvalóan ezek a projektek kosárértékbe is nagyobb értéket képviselnek, de ezen kosárérték mellett az a szolgáltatási havidíj, amiért mi adjuk a támogatásunkat, az utánkövetésünket ezeknek az ügyfeleknek teljes mértékben megéri, hiszen a rendszer komplexitása miatt ez eltörpül a tényleges érték mellett. Szóval a Tamás a prémium ügyfelek mellett nem egy ilyen kizárás, tehát továbbra is bárki megkereshet minket, de hogyha felmértük a rendszert, hiszen továbbra is tartunk konzultációt, amennyiben valaki ezt igényli tőlünk, és át tudjuk beszélni, hogy működik az okos otthon, mi a lényege, minek van értelme, de egy kicsit tudatosan mi próbáljuk abba az irányba terelni az ügyfelet. Ha azt látjuk, hogy nincs szükség nagyon komplex rendszerre, akkor próbáljuk ajánlani akár a partnereinket, akik ilyen rendszerek telepítésével foglalkoznak, vagy akár az eszközöket, amiket ők is meg tudnak venni, akár IKEA okos otthon rendszerek, és a többi társai. Itt, hogyha megengedett, Gyula, kapcsolódnék egy nagyon rövid mondattal, vagy 2 mondattal hozzátok. Részben úgyis, mint felhasználó, tehát elsősorban nem okos otthon telepítésből élő ember, viszont ezt aktívan használó és érdeklődő személyként. A helyzet az, hogy az ember idő múlva, tehát valóban elkezdődik így a folyamat,
Saját bőrén szerintem ezt mindenki tapasztalta, aki ilyesmire adta a fejét. És egy idő múlva viszont eszkalálódik egy olyan mennyiségben, amiben már egyszerűen a szaktudásnak egy magas szintű megléte nagyon fontos ahhoz, hogy a rendszer gördülékenyen működjön. Mire gondolok itt? Például, hogyha az ember rosszul érzi magát, akkor egy darabig ugye oda megy a gyógyszeres szekrénykéhez, de hogyha mondjuk kiderül, hogy a vakbelefáj, akkor nem biztos, hogy neki áll otthon műteni magát, ha bár lehet, de az eredmény erősen kétséges nyilván. Lefordítva ugye azt értem alatta, hogy ha a rendszerek komplexek, akkor már meghaladhatja ezeknek a megfelelő szintű kezelése, illetve én találkoztam olyan ismerősökkel, akik szintén ilyesmire adták a fejüket, és elég komoly házakat húztak föl, elég komoly magánszemélyként, persze elég komoly épületekben laknak. És sokan nem is tudták, hogy egy ilyen rendszerrel mit lehet csinálni. Tehát beszerelésre kerültek különböző dolgok, ilyet is láttam már, akár ajánlás, villanyszerelő ajánlás által, akár beszerelésre kerültek önhatalmulag, vagy önkútfőből nyert elképzelések alapján, illetve akár szakember javaslata alapján, de nem volt meg a koncepció mögötte, hogy ez mire jó. Ugye mi is az okos otthon, mire jó ez, mit tud, és nem annyit tud, hogy van egy telefonom, amin 35 applikáció között én zongorázok, mint valami pók a 10 ujjammal, mert ennek nem erről kell szólnia. Viszont ehhez már egy bizonyos szint fölött elengedhetetlen, hogy egy profi csapat legyen, amihez viszont nagyon fontos, hogy legyen egy háttér, egy support, akik tudják támogatni, hogyha véletlenül bármilyen jön, áramszünet, villámcsapás, elszáll a szerver, nem tudom mi, akkor se az legyen, hogy nem működik az, amit összeszereltek. Mondja, Gyula. Mondja. Teljes mértékben egyetértek. Tehát, hogyha eljut egy olyan szintre valakinek a saját okos otthona, és amúgy volt ilyen ügyfelünk, nem is egy, aki magának építette évekig az okos otthonrendszert, viszont eljutott egy időre, hogy vagy az életszituációja változott meg, tehát nem volt már annyi szabadidője, hogy ezzel tudjon foglalkozni, vagy egyszerűen a türelme fogyott el ezekkel az eszközökkel, meg a folyamatos hibakeresésekkel, akkor nyilvánvalóan szüksége van támogatásra, és szüksége van egy olyan csapatra, aki be tud ugrani, és mi szerintem vagyunk egy olyan csapat, hogy igyekszünk minden helyzetben megtalálni a megoldást, bármilyen bonyolult is és komplex a kiinduló szituáció. Tehát ezt mindenképpen csak visszhangozni tudom, amit itt a Gábor erről mondott, de az is továbbra is tény, hogyha viszont nincs igény ekkora komplexitásra, tehát ha valaki megelégszik azzal, hogy Sirivel a lámpákat kapcsolja, akkor viszont valószínűleg, amit mi tudunk nyújtani, az jóval drágább, mint amennyivel ő mondjuk egy IKEA-ból föl tudja szerelni az otthonát. Én még annyival egészíteném ki ezeket a gondolatokat, hogy amit én látok, így most már az elég sok magánügyféle volt dolgunk különböző fajta emberekkel, ami egy egészen izgalmas része ennek az egésznek. De erről sokszor elfelejtünk beszélgetni, hogy oké, tehát van az okos otthon része, de közben van az, hogy ki van mögötte, ki az, aki akarja ezt az okos otthont, és milyen igényei vannak. És az látszik, hogy haladunk előre az időben, egyre komplexebb gondolatok, egyre komplexebb igények jelennek meg. Tehát, hogy még mondjuk 2 évvel ezelőtt azt mondtam volna, hogy hát elég komplex az, hogy mondjuk mit tudom én a napnyugtára húzzon le a redőny, most mondtam egy nagyon egyszerű és rossz példát, ahhoz képest most már ennél egy lényegesen bonyolultabb igény halmazzal kell szembesülni, ami adott esetben túlmutat egy keretrendszeren, és itt jövünk mi adott esetben képbe. A másik, ami egyre gyakrabban látszik, hogy retrofit, tehát hogy nagyon sokan utólag jönnek rá, hogy bizony nekem ugye egy okos otthonra lenne szükségem, mert, és akkor ugye elmondja az alapvető igényeit, és sokszor ugye azzal szembesülünk, hogy egy hát elnézést a kifejezésre, de nagyon-nagyon nem előkészített házba vagy ingatlanba érkezünk, ahol bizony rengeteg kompromisszummal kell szembesülni. Ilyen esetben is ugye sok különböző technológiának az egyesítésével lehet azt megoldani, hogy végül egy stabil és jól működő okos otthon legyen. Ha most valakinek így a hallgatók közül javasolnotok kéne valamit, hogy ha már házépítés előtt van, és nem rögtön akar beépíteni okos otthont, akkor mire figyeljen, akkor mi lenne az?
Hát szerintem a szokásos ökölszabályok, tehát mélyített kötődoboz mögött legyen fázis 0, tehát legalább egy pogácsa-rellé típusú megközelítés, tehát hogy a kapcsoló mögötti pogácsa-rellézés, az mindenképpen szerintem egy kulcsfontosságú, mert ezeket utólag pótolni nagyon kellemetlen, főleg amikor nincsen állandó fázis és 0. Tehát, hogy egyszerűen tehát, hogy nagyon kényelmetlen a megoldás, mert akkor onnan bejön már, hogy a LED világításnál elkezd majd villogni, akkor ki kell találni, hogy mekkora a fogyasztókra. Tehát, hogy rengeteg plusz kompromisszumot, plusz gondolatot kell mögé rakni. A másik, UTP kábel. Legyen behúzva gyenge áram. Minél, nem mondom, hogy mindenhova, tehát hogy ez nem egy jó megközelítés. Egy átlagos családi házba, ha legalább az végig van gondolva, hogy hol lesznek munkaállomások, lesz-e kamera, kaputelefon, riasztórendszer, esetlegesen mondjuk egy termosztát, amit gyenge árammal lehet vezérelni. Tehát, hogy ezeket, hogyha át tudja gondolni előre a beruházó, vagy az építő, vagy aki szeretne egy jó ingatlan, akkor később nem kell folyamatos kompromisszumokat kötnie egy esetleges okos otthonnal. Én annyit fűznék hozzá, hogy itt a Tamás azért dobált pár technikai szakzsargont. Kérlek, segíts kontextusba helyezni. És lehet, hogyha valaki mondjuk egy frissen házasodott pár, mondjuk az üzleti szférából, akár gazdasági szférából, vagy tanárok, vagy stb. Tehát akik nem foglalkoznak IT technológiákkal, lehet, hogy ez, vagy villanyszereléssel, akkor lehet, hogy ez nekik hirtelen egy kicsit sok, hogy persze UTP, mi az UTP, utánuk kell nézni. Én azt szoktam mondani, hogy a legelső lépés, ilyenkor szerintem a legjobb, hogy üljünk le. Üljünk le azokkal, akikkel együtt fogunk élni ebbe az új lakásba, ha egyedül, akkor csak önmagunkkal nyilvánvalóan, ha a családdal, akkor a családdal, és beszéljük át, hogy mibe gondolkodunk egyáltalán, hogy minek lenne értelme hosszú távon okosításba. Ez lehet ugye világítás, a világításnál érdemes elgondolkodni, hogy akarunk-e ledeket, színes ledeket, akarunk-e dimmelhető, tehát fényerő szabályzós világítást, amit akarunk később vezérelni. Gondoljuk át, hogy milyen olyan eszközök lesznek az otthonunkban, amiket akarunk vezérelni. De ne adj Isten, robotporszívó, mosogatógép, mosógép. Ezeket csak papírszinten kezdjük el összeírogatni, multimédia szinten mit szeretnénk, redőny, zsalúziát akarunk vezérelni, ne adj Isten, függönyt akarunk-e vezérelni, és ezeket fel lehet így írogatni, garázsajtó, kaputelefon, tehát ez egy nagyon hosszú lista, ezeknek utána lehet gondolkodni, és én ezzel kezdeném a legelső lépés, hogy gyűjtsük össze, akár interneten keresgélve, akár különféle blogokat olvasva, hogy milyen lehetőségek vannak egyáltalán. Vagy szakemberek bevonása. Vagy szakember bevonása, de ez a nyomozó munka az elején, ez egy kis effort, egy kis energiabefektetést igényel, de ha ezeket összeírjuk, és legalább egy ötletünk van róla, hogy amúgy mit szeretnénk, akkor hogyha egy szakemberhez elmegyünk, a szakember is sokkal könnyebben tudja megállapítani, hogy mik az igényeink, és akkor jön a szakember, lásd Láng Tamás, aki majd azt fogja mondani, hogy rendben, akartok világítást, akartok ilyen okosítást, olyan okosítást, még ez nem konkrét, de arra figyeljetek, hogy legyen mélyített kötődoboz, legyen kihúzva UTP kábel a kapuhoz, a garázshoz, és akkor ő ezeket meg tudja nektek mondani, hogy pontosan ezekhez mire van szükség, hogy a jövőbeli bővítése a rendszernek ezekbe az irányokba minél zökkenőmentesebb legyen. Amit te mondasz most, az a megrendelői tudatosság kifejezést szoktam én erre mondani, hogy a megrendelő képes legyen megfogalmazni, és most itt remélem senkit nem fog megsérteni majd végeredményben a következő mondataimmal, tehát hogy a megrendelő képes legyen megfogalmazni azt, hogy neki mire van szüksége, nem szakmailag, hanem egyszerű emberi nyelven. Csak hogy közben azt látjuk mi is, hogy odáig nem jutunk el egy építkezésnél, hogy mondjuk legyen egy villamossági terv, vagy egy gépészeti terv, mert hogy egyszerűen azt mondja a megrendelő, hogy ezekről nem szeretne költeni, hanem majd kitalálja a szakember az alapján, amit én elmondok. És ezekből szokott utána lenni az igazán nagy kavarodás, mert hogy utólag kiderül, hogy oda kell még egy világítás, utólag kiderül, hogy hát a fűtés az mégsem így lesz, hanem úgy lesz, a hűtés az mégsem így lesz, hanem amúgy lesz, és ilyenkor bejön az, hogy ezeknek mind-mind hatása van az okos otthon szerelése is. Mert ugye mindenre lehet megoldást találni, csak attól függően, hogy milyen kialakítás lesz,
lesz hatása arra, hogy milyen lesz az okos otthon, mint megoldás. Szóval visszatérve az eredeti gondolatra, én ezt a tudatosságot, tehát hogy akkor, hogyha innen indulunk, akkor az a fajta megrendelői tudatosság, hogy tisztában legyen azzal, hogy mit akar látni az ingatlanjában, lakásában, házában. Onnan indulva, nem onnan, hogy milyen bútor, hanem onnan indulva, hogy hol lesznek a világítások, milyen világítást szeretne, hogyan működjön a fűtés, és itt nem a szakmai részére vagy kíváncsi, sosem a szakember, hanem arra, hogy mit szeretne, hogy hogyan működjön. Hőszivattyúban gondolkozik, kazánban gondolkozik, tehát ilyen szintű gondolkodást igényel, és ugye ez igaz az okos otthonra is. Én is kapcsolódnék egy rövid 2 mondattal. A kérdés első felére reagálva nagyon hozzá tudom tenni a pozitív pluszjeleket a tervezéshez. Tehát mind a villamossági terv, mind a gépészeti terv szerintem fontos. És azt gondolom, hogy mivel az okos otthonnál tétel, most ugye beszélünk arról az ingatlanról, ami épülőfélben van, vagy alapvetően tervezési fázisban van, az okos otthonnál való tétel egy értéknövelő tényezőt is jelent. Tehát egy olyan épületet, amit szakemberrel terveztünk meg, akkor is, ha nem rögtön építettem ki okos otthonnak, mert mondjuk arra már nincsen pénz, de maga az épület tudja, megvannak azok a kiállások, megvannak azok az áramvételezési lehetőségek, megvan az a stabil wifi hálózat, ami szükséges ehhez, akkor utána az évek vagy hónapok során szépen fokozatosan, mint egy legót el lehet kezdeni felépíteni. Én azt is mondanám a saját példámból okulva nagyon szigorúan, hogy... Nézzük meg ki, hogy Kitti jött-e. Bocsánat, itt majd kérek egy vágást, jó? Hogy... Itt majd legyen vágás. Jó, oké, jó van. Nagyon jó. Oké, csak azért kérdeztem, hogy mondom, nem mások máskának, mert nem zártam be az ajtót, és mondom. Amin a róka van, azt légy színe, amin a alma van, azt nem. A róka mehet. Az téble róla. Az nem matrica, hanem matrica. Mennyi? Okay. Backstage. Igen. Nem tudtam, hogy valamit tett, és azért most hirtelen a halászné voltam. nem, csak láttam a Tomi mellett, hogy mocorgás van kint, és mondom, biztos, hogy a család, de mondom, nem nyomom ki. Szerintem ezt ne vágjuk ki. Ez maradjon bennem, mert ez ettől lesz igazi. Backstage. Onnan menjen, vagy hogy legyen, vagy itt vágjunk egyet? Vágás. Mindenképpen, persze. Mondjam? Mondjad, nyugodtan, ahon a gondolat folytas, persze. Hol is jártam? Nem megvan, csak akartam hagyni szünetet a vágáshoz. Nagyon fontos az, hogyha értékálló okos otthont akarunk létrehozni, akkor gyakorlatilag a szakemberekkel konzultáljunk, tehát legyen mert ugye mindenki azt mondja, legyen egy tervezőnk, aki megtervez épületet, de miért lenne ugyanilyen fontos egy villamossági terv? Hát majd azt összerakja egy villanyszerelő. Persze, villanyszerelők megszokták, és nem leszólni akarok senkit, de nem baj, hogyha van egy villamossági terv. A jövőre nézve nagyon sok olyan helyzet lehet, amikor az jól jön. Plusz azért azt nem véletlenül hívják tervnek. Tehát annak van egy funkciója. Ugyanúgy legyen egy gépészeti terv. Tehát ezeknek mind-mind megvan a maga funkció, maga helye. És én azt mondanám, hogy ha értéket akarunk teremteni, és az okos otthon egy érték, és az eladáskor majd, amikor az ingatlan adásra kerül egy valódi okos otthon, amiről itt beszéltünk a vezetés utáni részben, hogy mitől valódi okos otthon egy okos otthon, az tényleg értéknövelő tényezőként tud föllépni. Tehát egy autonóm épület, az segíteni fog az értékesítésben, hogyha tényleg így működik. Ezt egy konzultációval elérni, ami lehet, hogy valamennyi költséggel jár, de ez egy építkezés költségéhez képest elenyésző, és ha más nem tudok meg belőle, azt megtudom, hogy kell kiépítenem az épületemet ezekkel a kiállásokkal, villamos hálózattal, wifi hálózattal úgy, hogy aztán később, ha szükséges, tudjam okosítani, akkor is, ha most építkezés alatt erre most épp nem jut. Ami szerintem itt amúgy fontos, hogy a tervezés fontos rendkívül, és ezen ne spóroljunk semmiképp, tehát tervek legyenek meg, csak a tapasztalat az, hogy a tervek megvannak, de a kivitelezés nem mindig egyezik meg a tervekkel, és amúgy az legalább akkora fejetlenséget tud szülni, hogyha van egy jó tervünk, és utána nézzük a valóságot, és nem nagyon fedi a kettő egymást. Tehát erre azért oda kell figyelni, hogyha már elköltöttük azt a pénzt a tervekre, akkor próbáljuk visszaellenőrizni, és egy kicsit szigorúbban
nézni a szakmákat, hogy ténylegesen követik a terveket, és előfordul, hogy el kell térni a tervtől. Tehát nem azt mondom, hogy a terv az szent és sértedetlen, mert hibázhat a tervező, jöhetnek olyan élettani szituációk, elfogy a pénz, stb. Módosítani kell menet közben, de próbáljunk arra figyelni, hogy az alap koncepció, ami alapján a terv készült, az minél kevésbé sérüljön, és igen, ez egy extra energia, mind a megrendelő szempontjából. Most ő nyilván döntett, hogy generál kivitelezővel csináltatja, ott egy jó generál kivitelező nagyon sokat számít, ha pedig önmagának menedzseli valaki, akkor először is gratulálok neki, mert ez embertelen munka egy ház építése, ugye Tamás? Köszönöm szépen. De ha valaki ezt tényleg magának csinálja, akkor erre érdemes figyelni, és hogyha talál egy olyan céget, Jabune, aki ebbe segít, és tudja felügyelni tulajdonképpen. Tehát ez a fontos egy okos otthonnál, és ez nálunk egy hatalmas kihívás, hogy hiába az okos otthon akkor indul be, amikor az internet szolgáltató is megjelenik és bekötik, de nekünk igazából az az ideális, hogyha mi végig tudjuk követni az épület fejlődését, a villanyszerelést, de akár már a kőműves munkákat is, hogy ténylegesen oda kerülnek a megfelelő kiállások, például a kameráknak, stb., ahova az el lett tervezve. És hogyha nem, akkor ha még időbe el tudjuk kapni, tehát vésés előtt például, vagy közvetlen a véséskor a problémát, akkor az sokkal olcsóbb kijavítani. Nyilván extra költség lesz akkor is, de sokkal olcsóbb, mint később, amikor már kész a ház, kulcsra kész, és akkor nézzük, hogy hoppá, a terven szerepelt kiállások hiányoznak. Vajon egy műszaki ellenőr, mert amit most leírtál, az amúgy egy műszaki ellenőr feladatkör. Vagy egy műszaki ellenőr meg lehet kérni arra, hogy mondjuk egy okos otthon tervet is nyomon kövessen mondjuk az alapvillamossági és gépészeti terv mellett? Ezen a ponton. Ezzel tudok nyilatkozni, bár nem okos otthon szempontból, de nekünk egy nagyon kiváló műszaki ellenőrünk volt, és ő megnézte ugye a villanyszerelést okos otthonra, akkor még nem is volt szó, ez az én hibám volt, akkor még ugyan tetszett, de nem merültem el ebben a dologban. Volt gépészeti terv, volt villamossági terv, de ugye volt villamossági műszaki ellenőr, és volt külön gépészeti műszaki ellenőr. Értem. Tehát mind a két szakágnak volt saját műszaki ellenőre, aki eljött, a másik dolgával úgymond nem foglalkozott, szemre vételezte nyilván a fő műszaki ellenőrünk az építkezésnek, ezen fázisait is, és például volt olyan, hogy a védőcsöveken átolták a talicskákat, és ugye mondta, hogy akkor ezt most ki kell cserélni, mert így nem maradhat, hogy megy rá ugye az ajzatbeton, és az összeroppantott védőcsövet ugye nem betonozunk be a padlón, ez nem olyan jó ómen, vagy ahogy mondani szokás, itt bizonyos körökben nem vegán megoldás, de lényegében az alapvetően a villanyszereléssel a villanyszerelői műszaki ellenőr foglalkozott, tehát erre megvan szakági szinten, de egyébként kell, tehát ezt is kiemelném, hogy ezen sem szabad spórolni, mert rendkívül sokat jelent, és utána az építkezést követően a kijavításra szánt milliókat meg lehet spórolni, ha az ember ennek a pénznek egy részét egy hozzáértő és profi műszaki ellenőrre bízza. Hála jó Istennek, hogy mi annak idején találtunk egyet, nagyon hálás vagyok neki a mai napig. Tehát akkor ez azt jelenti, hogy a jövőben lesz egy új szakma, miszerint okos otthon műszaki ellenőr? Hát igen. Hát vagy épületautomatizálási műszaki ellenőr, aki szerintem nagyjából a gépészet és a villanyszerelés szerelem gyerekeként. De pont ez az, hogy ugye akkor ez azt jelenti, hogy egy olyan műszaki ellenőrre van szükség, aki tisztában van a villamosságnak az alapvető fogalmaival, a gépészetnek az alapvető fogalmaival, és az akkor és természetesen nyilvánvalóan ugye a nevéből fakadna az okos otthonnal. Hát igen, ez lehet, hogy egy új szakma születőben van. Mondhatnám, hogy a domotika szakmérnök jellegű. Hogy annak egy szakiránya. Így van. És akkor majd hívni kell a 10 év múlva majd, amikor ugye a ház átadásra kerül, az érintésvédelmi és a különböző műszaki ellenőrök mellett ott lesz egy 4., vagy 5., vagy 6. személy, aki az okos otthon műszaki ellenőr, vagy épületautomatikai műszaki ellenőr. Ez izgalmas. Ez így működik. Tehát régen az első épületeknél igazából csak... Melyik, a piramisra gondolsz? Hát inkább lakóépületekre gondoltam, de hát a bungallók, tehát ott elsősorban kőművesekre volt még szükség, és az volt a legkeresettebb szakma. Aztán, ahogy a fa megmunkálás fejlődött, ugye bejöttek az ácsok is a képbe, és ugye most eljutottunk oda, amikor ugye talán
Hát ilyen az ipari forradalom vége fele ugye ez a melegvízes, csöves fűtésrendszerek megjelenése, ugye a kályhák helyett, stb. Ugye a kályhákat még azért a kőművesek rakosgatták régen, de amikor ugye jöttek a kicsit komplexebb melegvíz, meg központi hidegvíz, stb. Tehát azért azt ne felejtsük el, hogy a folyóvíz, a vezetékes folyóvíz azért nem olyan régi találmány, és hogy amikor ezekbe jöttek, akkor ugye jött a vízvezetékszerelő, aki szintén szükséges, akkor ugye az elektromosság terjedésével az 1900... Igen. Tehát a technológiai fejlődéssel... Tehát a technológiai fejlődése egyre több szakma került bele az épületbe, és ez szerintem egy természetes folyamat, hogy az épület automatizáció vezérlés, az ugye az iparban már egy jó ideje ott van. Most már én úgy gondolom, hogy az otthonoknál is kezd egyre alapabb lenni, főleg az egyre komplexebb fűtésvezérlés, mennyezetfűtés, fűtés, stb. Megjelenésével, tehát kb. Megkerülhetetlen, és nagyon sok ügyfelünk úgy is van, hogyha már úgy is rá kell költeni egy csomó pénzt a hőszivattyúra és annak a vezérlésére, bizony. Akkor már rakjunk mellé normális zsalúzia, redőnyvezérlést, világítást, de ha már rakunk világítást, akkor már garázskapu is legyen egy rendszeren, a kaputelefon, stb., akkor már mérjük az energiát, etc., és szerintem ennek egy természetes folyamata, hogy szükség van olyan emberekre, akik ezeket a rendszereket átlátják, és képbe vannak, hogy ezek hogy tudnak egymással működni. Nem azt mondom, hogy egy teljesen átfogó gépészeti tudás kell, tehát szerintem ez továbbra is lehet egy kollaboráció a gépészeti műszaki ellenőr és a vezérlési vagy épületautomatizálási műszaki ellenőr között, de neki tudnia kell, hogy mik az alapkövetelmények mind villamossági, mind gépészeti szempontból, hogy ez a vezérlés működjön. Mondjad, Gábor, aztán majd erre még reflektálnék. Annyit jutott csak eszembe, és itt egy pillanatra szóba hoznám a retrofit, tehát az olyan jellegű beépítéseket is, ami ugye egy felújításhoz kapcsolódik, lehet, hogy gépészet, szigetelés, ablakcsere, héjazat, tehát redőny, vagy bármi egyéb, ahol szintén elfér az okos otthon rendszer, de mondhatnék akár sima hőszivattyús klímát, vagy aki most sokan vásároltak ugye hőszivattyút is, hiszen ezek az energiaárak, amik most vannak, ezek nagyon szépek és jók, de hát nem valószínű, ez életünk végéig, vagy a világ végéig így marad, hogy be van fagyasztva egy bizonyos szintre. Valószínűleg egy piaci kifejlett, majd a végkifejlett a következőkben. Tehát alapvetően, mert sokan feltették nekem ezt a kérdést, hogy szép, jó, meg magány, okos otthon, de hát mégis mire jó ez, tehát hogy oké, gazdag emberek játéka. Hol fér el nekem, amikor én nem új építésű házat építek, hanem felújítom itt a vett, vagy szülőktől örökölt, vagy bármilyen régi házat, vagy most vásároltuk. Én erre azt tudom mondani, hogy saját magam úgy, hogy tényleg nem vagyok IT mérnök és semmi ilyesmi, de játszogattam ezekkel a különböző rendszerekkel, és én kiszámoltam, ezt vezettem egy Excelbe, amikor körülbelül 1,5-2 évvel ezelőtt ugye bejött ez az egész energiakorlát, 7-szer annyit fizetünk, és egyebek áramért, gázért. Én 30%-ot tudtam megspórolni, úgy, hogy nem fázunk, ezt bárkinek szívesen megmutatom, és gyakorlatilag annyit csináltam, hogy játszottam a héjazattal, játszottam a redőnyökkel, tehát ugye az épületen, és játszottam a gázzal, illetve a hőszivattyús klímákkal. Mindig azt használtam, amire éppen szükség volt, vagy amelyik éppen olcsóbb volt. Sajnos nem tudtam olyan mértékben leautomatizálni, ahogy azt én elképzeltem, de még úgyis, hogy fél manuális üzemmódban működtettem, még így is sikerült ezt így megoldani, és ezért mondtam, hogy ez megtérül. Tehát ez egy értéknövelő, ez meg tud térülni, és ennek itt van a helye, és ez beszerelhető mindegy olyan házba is, ami nem új építésű, hanem egy felújítás alatt levő épületbe, és akár elemenként, mint egy Lego. Tehát mindenképpen van haszna. Annyira jó volt hallgatni téged, hogy őszintén teljes mértékben elfelejtettem, hogy mit szerettem volna mondani, úgyhogy... Lányos zavarába, Tamás, elfelejtettem. A lángos zavaromban. Jó, és hogyha már arról beszéltünk, hogy ugye elsősorban családi házakról beszéltünk, de ilyen társasház, ilyen irányba kocsingattok? Van elképzelés? Kereshetnek-e ilyen benneteket egyéb? Természetesen kereshetnek, tehát ez nem is kérdés. Abszolút nyitott. Nemet ritkán mondunk. Vagy leginkább soha. Talán egy korábbi adásban mondtuk azt, hogy megtalálnak minket a kihívással teli feladatok, vagy mi találjuk meg őket. Társasházakkal kapcsolatban azt gondolom, hogy abszolút. Tehát amikor egy társasház épül, befektetői szemmel, legyen az most egy bérlemény alapú, vagy egy eladásra szánt ingatlan csoport,
Azt gondolom, hogy legalább ezt a Smart Home Ready, tehát hogy az okos otthon előkészítés megtalálható legyen az ingatlanban. Tehát, hogy kezdünk abba az állapotba jutni, hogy ez már legalább annyira elvárt, mint az, hogy mondjuk, nem tudom, mondjuk legyen egy kaputelefon, egy videós kaputelefon a társasházban, egy új építési társasházban. Tehát, hogy kezd annyira alapvető elemévé válni ezeknek az új építésű társasházaknak, és továbbra is, bár lelassult, tehát szemmel láthatólag lelassult, de ennek ellenére továbbra is azért készülnek az újabbnál újabb társasházak. Nagyon fontos azt eldönteni szerintem beruházóként, és persze itt ez mondjuk ránk is hatással van, mint terméket szállító és okos otthonfejlesztő és telepítő cég, hogy milyen technológiában gondolkozik a beruházó egy buszos rendszerben, egy vezeték nélküli rendszerben, központi vezérlésről gondolkozunk, lakásonkénti vezérlésre gondolunk, hol jön be a háznak, tehát az épületnek a vezérlése. Mondjuk van egy üzemeltetés, aki mondjuk monitorozza a hőszivattyúrendszert, monitorozza mondjuk a szellőztetőrendszert, van erre is példánk. Tehát, hogy van olyan társasházunk, ahol nem magát a lakásokat, az egyes ingatlanokat okosítjuk fel, hanem a már meglévő okosított rendszeren keresztül integráljuk azt, hozzá rakjuk a saját hőszivattyú vezérlésünket, és ezáltal alakul ki egy másodlagos absztrakciós réteg, amivel egy újabb megközelítést kapunk. Illetve még annyit hozzáfűznék, ha bár nekem nincs, de ismerősöknek van. Nincs társasházad? Nem társasházam sajnos nincs, bár jó lenne, hogyha lenne, de nincs. Vagyunk így ezzel egy párom. Igen, de felajánlásokat szívesen fogadok, szóval viccet félretéve. Egyébként viszont vannak olyan ismerőseim, akik különböző nyaralókkal bírnak közeli országokban, és azt gondolom, hogy ezeknek a nyaralóknak, de akár még a Balatont is mondhatom ilyen szempontból, miközben ők nem ott laknak életvitelszerűen, hanem csak használják, illetve sokan adják ki az apartmanjukat, vagy több lakásos apartmanházukat Magyarországhoz közeli országokban, tengerparti országokban, tengerparton rendelkező országokban. Tehát, hogy az ilyen épületekhez is tökéletes megoldás lehet egy ilyen rendszer, ami például a Jabune képviseletében itt most jelen van, mert pontosan ezekhez nem csak energiamenedzsment szempontjából, hanem biztonságtechnika szempontjából, hanem épületautomatika vezérlés szempontjából, adott esetben haváririasztás, tehát hogy tűz van, bejött a víz, szétment a vízvezeték, bármi egyéb, vagy bejött a tenger, és egyébként szempontjából jön a cunami. Tehát ez mind nagyon hasznos, és úgy vélem, hogy távoli vezérléssel elengedhetetlen, hogy egy-egy tulajdonos láthassa, tapasztalassa, átélesse, hogy éppen mi zajlik az ő ingatlanában, miközben ő otthon ül mondjuk 850 kilométerrel odébb, és éppen karácsony este van, de el tudja zárni a vizet, le tudja kapcsolni az áramot távolról. Eszembe jutott ugye nem régen volt a Konstruma kiállítás itt a felvétel előtt, és a Balajti István jött el oda, aki egyébként okos otthon telepítésekkel foglalkozik, és nagyon érdekes projektje van egyébként, ami pont erről jutott eszembe. Azon kívül egy horvátországi nyaralót kell okosítania, nem csak a nyaralót, hanem a hozzátartozó hajót is kell okosítani. Amúgy nem közvetlenül bent áll a hajó ugye a nyaraló előtt, hanem egy, 100-200 méterre a parttól van egy kikötő bója, ahova kell okosítani, és ő ezt vonta be a házba. Tehát, hogy ilyen megoldások is. És kamerával is megfigyelik. Igen, és hogy ugye a hajón nincs akkora napelem, ami ellátna egy okos otthon központot, ezért részmegoldások vannak, hogyan kötötték a házban lévő Home Assistant-hoz hozzá a hajót. Na, és akkor most hagyjuk a Gyulát, mert éppen a szerelem gyerekére léptünk. Tapostunk rá, abszolút. Igen, volt nekünk is okos hajó projektünk, pont az Adriánál. Ez maradt a szerelem gyerek embrió fázisába, ez nem született meg. Igazából az egyik oka azért, mert tehát emberek vagyunk, limitált sávszélességgel, nagyon sok szerelem gyerekem van, de sajnos egy életem, így minden lovat nem tudunk megülni, és elsősorban a végfelhasználókra és ugye az ipari és hotel megoldásokra kezdtünk el fókuszálni, de
ezek mellett nyilvánvalóan, ha valakinek van érte érdekes projektje, vagy esetleg egy ilyen hajóokosításba beletörik a bicske, nyugodtan kereshet minket. Vagy szívesen megnézzük az eredményt is, mert kíváncsiak vagyunk. A munkájára. Esetleg meneteket. Tehát minket minden ilyen újítás érdekel, és nagyon szívesen beszállunk. Ugye az AZ Smart-tal is nagyon sokat agyaltunk, meg dolgoztunk ilyen ötleteken, ők bele is vágtak ebbe a hajóokosításba, és ők is egy elég korrekt kis rendszert raktak ebből össze. Ami viszont egy kicsit itt a társasházra én még visszautalnék, hogy a társasházak azok mindenképp egy olyan szituáció, ami számunkra érdekes, de nyilvánvalóan itt van egy olyan nagy előny, hogy a piacon egyre több a rádiós megoldás a társasházaknál, és ennek van egy olyan előnye, hogy valamilyen szinten standardizálja ezeket a rendszereket. És a retrofit, vagy esetleg a későbbi beszállás számunkra azért egyszerű, mert ezeket a rádiós rendszereket mi is támogatjuk, tehát ha ne adj Isten, az ügyfélnek extra kérése van, amit az aktuális rendszer nem tud megvalósítani, akkor vannak olyan ügyfeleink, ahol mi be tudunk ugrani, és ezeket az adott úgynevezett Smart Home Ready társasházakba meg tudjuk ugrani. Egyre több és több ilyen rendszerünk van. Nyilván a hoteles tapasztalatok alapján komplett társasházi megoldásokat is tudunk szállítani, ahol több rendszer, közösségi terek vezérlésével is tudunk foglalkozni. Ez jelenleg nem egy oszlopos része a portfóliónknak, főleg a vendéglátás és a végfelhasználói épület automatizálása, meg az ipari megrendelések alkotják talán a portfóliónk nagy részét, de a társasházok ugyanúgy szerepelnek ezen a spektrumon. Én egy dologgal egészíteném ki, egy picit csapongva, de mégis remélhetőleg ide csatlakozva, hogy egészen pontosan most például egy napelem céggel tárgyalunk, mely napelem cég azt mondta, hogy ő szeretné az által eladott termék funkcióját bővíteni egy okos otthon megoldásra, és nagyon érdekes, hogy most már sokadik iterációnál tartunk, egy jó pár megbeszélésen túl vagyunk, és bizony kellett ez a pár megbeszélés, mire kitaláltuk, hogy ők mit gondolnak, hogyan lesz ez egy eladható megoldás lakossági szempontból. És például náluk volt egy nagyon érdekes szituáció, hogy azt mondják, hogy ők minden napelemükhöz leraknak egy Smart Energy Meter, egy Huawei-es Smart Energy Meter, amit csak és kizárólag Modbuson keresztül lehet integrálni. És azt is elmondták, hogy bizony ez egy komolyabb, hogy mondják ezt magyarul, showstopper, tehát egy komolyabb... Nem így mondják magyarul. Nem így mondják magyarul. Egy komolyabb gócpontja, egy kardinálisabb kérdésköre annak, hogy mely rendszerek kerülhetnek egyáltalán az ő látókörükben. Mert ugye, hogy nem triviális az, hogy egy vezeték nélkül, de közben Modbus kommunikáció képes rendszerről rendszert kapjanak, és azt tudják tovább értékesíteni. És ezt olyan áron, hogy tovább tudják. Igen, tehát, és itt jön be az üzleti vonal, hogy ugye ezt úgy kell összerakni például, továbbra is lakossági ügyfelekről beszélünk, és mégis ugye valahol ezen a ponton elmozdulunk egy gyártói vonalra, és átszervezzük a telepítési igényeket, költségeket, feladatokat a napelemes cég irányába. Mindezt úgy, hogy ez egy rentábilis megoldás legyen. Ez nem egy triviális feladat, azért azt el kell, hogy mondjam, és mindezt úgy, hogy közben szeretnének egy komplexebb szolgáltatást, tehát hogy ezek a kis rendszerek, mert nevezzük ezeket ilyen mini okos otthon rendszereknek, amellett, hogy ellátják az alapvető funkcionalitásokat, miszerint energiát mérjenek és spóroljanak, mert ugye a napelemcég nyilván ezzel szeretné eladni, amellett egy nagy komplex strukturális rendszerben átlátható legyen. Tehát pontosan legyen egy képünk arról, hogy mely rendszerek elérhetőek, mely rendszerek nem elérhetőek, adott esetben kimutatásokat adni arról. Tehát, hogy és itt jön vissza az, hogy például a hoteles megoldásunkat egy ilyen koncepcióban, ez most még koncepció szintjén létezik, amit most itt elmondtam, a hoteles központi struktúrált megoldásunkat átültetni lakossági vonalra. Igen, izgalmas. Ez egy jó monológ lett, ugye? Köszönjük, Tamás. de ez mindenképp, tehát, hogy itt szerintem az izgalmas a lakossági felhasználásnál, hogy egyre több a technológia,
egyre több a választási lehetőség az ügyfelek előtt. Ennek egy nagy előnye van, hogy nyilvánvalóan egy árcsökkentő hatása van, hiszen egyre több eszköz közül tudnak válogatni a felhasználók, valamint ennek az egésznek a fölrobbanása miatt most már nagyon sok gyártó van. Tehát emlékszem, egy 3-4 éve még volt egy 5-6 olyan gyártó, aki népszerű volt, most már Dunát lehetne rekeszteni, annyi gyártó van, és igazából ugye a különféle alliance-ek, szövetségek ugye elkezdték ezeket a technológiákat egy kicsit közelebb hozni, egy kicsit jobban kordában tartani, ugye a sok gyártó miatt is, hiszen mindenki szabadon értelmezi, hogy ezek hogy kéne, hogy működjenek. Tehát ennek nyilván van egy nagyon nagy előnye a felhasználók felé, de azért ezt nem szabad elfelejteni, hogy van egy olyan hátránya, hogy a bőség zavara. Tehát amikor az ember szeretne valami eszközt, akkor kénytelen, és ez megint csak nem baj, sőt, az olyan tartalomgyártóknak, mint akár az Okos Otthon Guru, ez tök jó, mert tud szolgáltatni olyan tudásanyagot, amivel tud az embereknek segíteni akár eszköztesztek, akár bizonyos megoldások. Mi is ezért írjuk a kis blogposztjainkat, hogy az emberek tudjanak keresni, esettanulmányokat átnézni, és hát ha megtalálják benne azt a fajta megoldást, ami nekik is fekszik. Ez fontos elmondani, hogy jelenleg olyan világban élünk, hogy egy problémára általában több megoldás is létezik. Vannak jobb, kevésbé jobb megoldások, de egy kicsit bonyolítja a felhasználók és a végfelhasználók életét, hogy kiválasszák, hogy pontosan az ő igényeinknek mi van, és akkor itt jön képbe ugye például a Gábor, aki elkezd ugye saját szakára okos otthont telepíteni, és ebben lesz sok öröm, meg sok csalódás, hogyha esetleg olyan eszköz vásárol, ami hangosan búg, és akkor ugye a gyártótól kell csereeszközt igényelni, ha lehet egyáltalán, hogyha a gyártó ebbe beleegyezik. Szóval ezek olyan dolgok, hogy ezt fel kell vállalni, de utána járással, megfelelő tartalmak fogyasztásával ezekre fel tud készülni az ember. És itt én kétféle felhasználót, sőt 3 felhasználót különböztetek meg. Van egy felhasználó, akit egyáltalán nem érdekel. Őt a jelen podcast körülményei között valószínűleg nem is hallgatja ezt a podcastet, szóval vele nem kell annyira foglalkoznunk. Van az a felhasználó, akit érdekel, de nem tekinti magát szakavatottnak eléggé a témába. Ő fogyasztja például ezt a podcastet is, hiszen szeretné jobban megismerni ezt a kört, és van az a felhasználó, aki viszont mélyen benne van, és ismeri töviről hegyire az egészet. Itt az a lényeg, hogy mi próbálunk segíteni mindenféle platformon, és érdemes is utána olvasni a dolgoknak, sőt, rendkívül ajánljuk, hogy több forrásból is értesüljenek az emberek, mert tényleg egyre nagyobb a választási lehetőség, és bizony vannak különbségek a megoldások között. És lesznek csalódások, ha valaki elindul ez a do it yourself, vagyis csináld magad nyomvonalon, de nagyon sokat tud tanulni is az ember ebben az irányban. Talán még annyit mondanék a Gyula által mondotthoz, hogy picit megismerve és belenézve a különböző rendszerekbe, én úgy jellemezném ezt, hogyha tehát én magam össze tudok valamit rakni, az mondjuk egy ilyen do-it-yourself főzőcske otthon. Veszek egy szakácskönyvet, vagy egy magazint, belenézek, főzőműsorokba követem, nem tudom én micsoda a tortán, ceruza a tortán, vagy mi ennek a neve. Szóval ezeket a műsorokat, de valamilyen szintre eljutok, és eljönnek a barátaim, rokonaim, ismerőseim, és azt mondják, hogy jót főztél, ez a halászlai, ez isteni, hát hogy csináltad. De máshogy... Ceruza tortánban nézted a halászlé receptet? Igen, vagy egy másik műsor. Tehát eljutok egy szintre, és megdicsérnek, de máshogy elmegyek egy fine dining étterembe, mert ott már ennek a szakmának a művészei foglalkoznak, és erre mondom, hogy egy profi csapat, azt gondolom, hogy a szakmájának a művésze. Tehát számukra nem az a lényeg, hogy jó ízűt főzzenek, hanem van egy csomó mögöttes tartalom, és ez akkor derül ki, amikor az ember ezt megkóstolja. Ez annyira szép volt, hogy ezt záró mondatnak is szeretném. Ez gyönyörű volt. Igen. A Tamás könnyezik. Majdnem. Úgyhogy záró mondatként ezt fogadjátok el, kedves hallgatók. Az adásban elhangzott információkat és természetesen a Jabune Solutionnek az elérhetőségeit is megtaláljátok az Okos Otthon Telepitek Facebook csoportunkban, ahol beszélgethetsz velünk, akár a Jabune Solution képviselőivel, vagy éppen Gáborral, és ha tagjai lesztek, akkor a közösségünk továbbfejlődik.
Kérlek benneteket, hogy a legközelebbi alkalommal is találkozzatok velünk. Szép napot nektek, sziasztok! Hellosztok! Sziasztok! Sziasztok!